Szepesei Lídiának hívnak, és én Pécsről érkeztem. Én december óta fogyasztom a Zinzino termékeket. Az én problémám az egy általam extrémnek nevezett migrén volt, ami 30 évvel ezelőtt egy 10 napos éjjel-nappal tartó rohammal kezdődött, amit egy hét után egy 5 napos roham ismétlődött, és utána 3-4 éven keresztül 3 nap migrén, 3 nap szünet váltotta egymást. Aztán ez a rendszer így felborult, és még kiszámíthatatlanabbá vált a migrén, de havonta 10-12 nap jelentkezett. Tehát mindent a migrén uralt, jelentősen beszűkítve az életemet. Ez azt jelentette például, hogy fájdalomcsillapító nélkül nincs élet, és nem léphettem ki az utcára. Oké, köszönöm. A fájdalomcsillapítót már a fájdalom érzékelésénél az első pillanatban be kellett vennem, ugyanis a továbbiakban egyáltalán nem hatott. Nagyon-nagyon érzékenyé váltam a fényre, a hangokra és a szagokra. Minden ilyen migrénes fejfájást hányinger és hányás kísért, ami azt jelentett, hogy 1-2 napon keresztül semmit nem tudtam enni, sőt nagyon sok esetben még inni sem, ugyanis az is kiváltotta, tehát ezt követően egy migrénes fejfájást falási rohamok követtek. A koncentrációs képességem csökkent, de a legrosszabb az az agyi ködnek a megtapasztalása volt, lelassult a gondolkozásom, sokszor még a szavakat is keresnem kellett, és a memóriám is jelentősen javult. Közben a fizikai erőm és aktivitásom az csökkent, és egyszerűen az immunrendszerem is legyengült. Én konkrétan célokat és álmokat kellett, hogy feladjak, mert egyszerűen nem bírtam ezt a terhelést, teljesen kimerültem. Decemberben kezdtem el szedni a rostot, az olajat, az Xtendet és a Vivát, és 3-4 hónap volt elegendő, hogy ez a termékkombináció megszüntesse a migrénemet, és fizikailag egyensúlyba kerüljek. Úgyhogy köszönöm szépen nektek, és különösen Zseli Szabinának és Csabának az Zinzinót. Óriási szükség van rá, és köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Tehát 3-4 hónap egészségprotokoll. És hány évig volt előtte a migréned? 30. Ez a 31. év lenne. Igen. Köszönöm szépen. A végén fogok hozzáfűzni. Jó, rendben. Sziasztok! Megyeriné dr. Pető Andrea vagyok, és én Szeged környékéről érkeztem. 2 gyerekes anyukaként, és nekem nagyon jó terméktapasztalataim vannak az Zinzinóval, már bő 2 éve, de a legutóbbi az még egy megerősítés pluszban, ha mondhatom így. Ezt a sztorit a május végére tudom helyezni, amikor a kisebbik fiam óvodás, és az volt ott egy ilyen kis légúti problémát, amit én természetesen elkaptam, és egy olyan jó másfél hétig küzdöttünk vele. Amikor mi kilábaltunk, akkor a nagyobbik fiam mondta, hogy neki is kapar a torka, kezdett köhögni, mondom, akkor neki is indul az 1-másfél hetes tortúra, hát ami mindenkinél elő szokott fordulni, csak akkor átvillant a fejembe, hogy a következő hét végén neki egy nagyon színvonalas versenye volt, amire benevezték, és már arra gondoltam, hogy lehet ebből nem lesz semmi. Majd mondta, hogy neki még társult hozzá egy étvágytalanság, kicsit rossz közérzet, egyébként sápadt volt, és beugrott, hogy hát nekem ott van a szekrényben az a sok lincség a mindenféle ízben, és hát ha nem akar enni, de mondom, ebben annyira jól össze vannak komponálva a vitaminok, ásványi anyagok is, a rosttartalma is nagyon jó, mondom, legalább akkor ennyit egyen, és vagy pont jól kaptuk el ezt a pillanatot, de ő nem belefele ment még abba az 1 hetes náthába, és még aki tudja mibe, hanem pont elkezdte megerősíteni, és kifele hozta ebből a kis betegségből. Így a pár nap alatt sikerült megerősödnie, és nem kellett lemondanunk ezt a nagy magyar bajnokságot, ami Esztergomban volt megrendezve, hanem részt tudott venni, és ez olyan jól sikerült, hogy ő nyerte meg, és magyar bajnok lett, és így megkerült az utánpótlás válogatott csapatába, és most már az Európa bajnokságra készülünk. Wow. Nagyon jó tapasztalat volt, de sorolhatnék többet a múltból visszamenve.
tényleg nagyon jó termékek. Hány napig fogyasztotta a séket? Hát hétfőn kezdtem, keddszer, csütörtök, péntek. Hát végigadtam utána már. És alapként ő mit szokott használni? A balanszolaj, meg a multifej. Hány éves? 11. 11 éves. Aha. Tehát multify, balanszolaj és pluszban a shake, ami segített egy ilyen állapotban kihozni. Oké. Köszönöm szépen. Üdvözlök mindenkit, én Balogh Klári vagyok, Szabadbattyánból jöttem. Én 5 éve vagyok Zinzino partner, és hát eszem az egész repertoárt. Viszont ami a kedvencem, az a Viva. Hát én is úgy voltam, amiről a Szücsdok is beszélt, hogy ez a kiégés, a multitasking, a gyerekek, a rohanás, a futás, amatőr sportoló vagyok, és hát ott is nagyon elfáradtam, kimerítettek az edzések, nem jól aludtam, reggel nem ébredtem ki pihenten, és akkor újra kezdődött ez a mókuskerék, és akkor elkezdtem szedni a Vivát, és nagyon jól alszom, és viszont ezért tenni kell. Tehát amiről beszélt a doktor is, hogy tudatosan kell, hogy korábban feküdni, nem tévézni, nem használni ezeket az audiovizuális dolgokat, és így egész jól helyre jöttem, és van a családban ADHD-s meg autista gyerek, és ők is elkezdték szedni a Vivát az olajjal kombinálva, és nagyon jó hatása van. Javítottak egy-egy jegyet egy tantárgyból, tudnak figyelni órán, leckét írni, készülni, produkálni, úgyhogy szenzációs jó hatása van. Köszönöm. Termékek közül. Hát szinte minden. Tehát az olaj, a rost és az extend az alap, és most elkezdtem a spirulinát, mert mivel beleértem a változókorba, de hát a sport miatt a sékeket, a szeleteket, gyakorlatilag minden. A sportteljesítményeknél mit jelentett ez? Hát én 7 éve vagyok amatőr sportoló, és hát teljesítményben az, hogy sokkal jobban vettem az akadályokat, mert ez egy jó cél, ez egy akadályspecifikus futóverseny, amit csinálok. Hát mit mondok egy csúcsot, 52 km, 66 akadály, 13 óra alatt. Wow. 52 kilométer, rengeteg akadály, még kimondani is sok. Oké, légy szíves, gyere. Köszönöm szépen. Lencsés Pál Petra vagyok, Székesfehérvárról jöttem, és a klientúrámból számtalan példát tudnék hozni, rengeteg jó tapasztalatom van a termékekkel, mégis a saját családomból hoztam egy olyat, ami közvetlenül és érintésről szemmel tudom követni. A férjem egy elég stresszes életet él, 3 céget vezet számtalan alkalmazottal, nagyon sok feladattal, nagyon sok kihívással, és amikor tavaly márciusban elém került az egész Zinzino koncepció, akkor ő vele kezdtem el az olajat használni, itatni, és igazából én azt keresem itt az Zinzinónál, hogy 1 hónap olajhasználat után a 30 éve tartó dohányzásos köhögése és horkolása megszűnt. Nekem ez mindent elárult, és akkor döntöttem úgy, hogy szeretnék ezzel jobban is foglalkozni, ennek a hatásmechanizmusával. Azóta persze már mind a ketten a teljes palettát szedjük, és a konyhaszekrény tele van az összes termékkel, és nagyon-nagyon jó tapasztalataim vannak, nagyon szeretem használni a termékeket és a hatásait is. Úgyhogy nekem ez mindent elárul, és köszönöm szépen, hogy itt lehetek, és használtam ezeket a csodás termékeket. Köszönöm szépen. Hát egy hónap után már te is jól tudtál aludni. Így van. És nekem ez sokkal nagyobb előlet, mint nekik is. Köszönöm szépen. Sziasztok, az én nevem Kövi Réka, Budapestről érkeztem,
Igazából az első, amit szeretnék mondani, hogy amiről szólt az előadás, tulajdonképpen szó szerint 10 évvel ezelőtt én hoztam, amit dr. Szűcs Zoltán mesélt. Igazából erről nektek még nem nagyon meséltem, majd fogok. Valójában hónapokon át az életemért küzdöttem. Akkor nekem nyáron nézte kortizol szintet, hát azt már igazából meg se lehetett mondani, hogy az már értéket nem mutatott, olyan alacsony volt. Na de, akkor én segítettem magamon, tényleg nem, ezt most nem fogom most elmondani, de akkor találkoztam az Inzinóval, amikor már kezdtem stabilabb állapotba kerülni, és mostanra igazából, amit láttok, az 5,5 év Zinzinó összes termékének fogyasztása. Természetesen egy olyan dolgot változtattam még az életemben, de most egy másik terméket, az összes termék fölött még szeretnék mondani nektek, az pedig a Zinogene. Én 53 éves vagyok, és amit szeretnék mondani nektek az Zinogene kúrával kapcsolatosan, hogy ugye az előbbiekben elmondtam, hogy maga a teljes paletta hogyan hozta helyre a testemet. Nyilván akkor éreztem, hogy ez egy ténylegesen jobb állapotba került a testem. De az Zinogene, amit csinál, az nem csak az, hogy érzem, hogy jobb állapotba került a testem, hanem effektíve, teljesen meg tudtam fogalmazni azt, hogy a sejtjeim állapota, a kora az változott. Tehát ténylegesen sejt szinten fiatalodott a testem. És tehát ez nem csak az, hogy fiatalosabban érzem magam, hanem effektív, több év az, amivel fiatalabb a sejtjeim, ezt edzés közben, egyáltalán a gondolkodásmódomban tudom érzékelni, és ennyit szerettem mondani. Nagyon ügyesek vagyunk, tartjuk az időt. Mennyiféle betegség. És amikor ilyet hall valaki, akkor azt mondjuk, hogy Úristen gyógyít. De nem gyógyít, hanem arra hívja fel a figyelmet, gyakorlatilag mindenki az egészségprotokollt fogyasztotta, arra hívja fel a figyelmet, hogy milyen rossz a táplálkozásunk, ahogy elhangzott. Hogyha pótoljuk ezeket az anyagokat, akkor mekkorát tudunk segíteni. Két termékre hívnám fel a figyelmet, az egyik az saját tapasztalatom, a másik pedig végül is mindenkinek ott volt, az a zinobiotik. Ugye egy óriási váltás van az orvostudományon belül is. Amikor még én jártam egyetemre, akkor nem tanultunk mikrobiomról, nem tanultunk diétáról. Most pedig speckolok vannak róla. És miért van jelentősége? Ugye elhangzott, hogy nagyon sok, van jó baktérium, meg rossz baktérium, de gondoljatok bele, hogy 100 billió sejt van, baktérium sejt az emésztő traktusunkban. Rengetegféle baktérium van ott, és hogy a jelentőségét érezzétek, van egy nagyon érdekes kutatás, 600 féle anyagot mutattak ki, ami a bélben termelődik. Többek között. Ez a 600 féle anyag mindegyik egy-egy speciális daganatot termel, a daganatot okoz. Tehát olyannyira jelentősége van a bélbaktériumoknak, hogy akár elmehet a daganatterápia olyan irányba, hogy specifikusan megtudjuk, kiírtunk egy baktériumot, meggyógyul a daganat. Most már 100 bacit egyértelműen sikerült beazonosítani. Miért van ennek jelentősége, és miért tértem ki rá? Azért tértem ki rá, mert óriási jelentősége van annak, hogy mit teszünk, ennyi rostot viszünk be, használjuk-e a zinobiotikot, helyre billene annak a 100 billió, nem millió, billió baktériumnak az egyensúlya.
Mert ott vannak, ahogy az előző előadásban is elhangzott. Viszont csak egy bizonyos csiraszám fölött fognak panaszokat okozni. De hogyha panaszokat okoznak, okozzák a daganatokat, okoznak magas vérnyomást, okoznak depressziót. Gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy akinek magas a vérnyomása, annak áteresztő a bele. Tehát az egyik termékünk, amire fel akartam hívni a figyelmet, ez az Inobiotik. A másik meg, amit ki szokott ilyet használni. Ugye az algáknak hihetetlen életereje van. Én akkor tapasztaltam meg, amikor kint voltam Gernikában, és láttam egy üveggömböt. És nem Jósdában voltam, de egy teljesen zárt üveggömb volt, és mint megtudtam, ezt a NASA rakta oda. A belsejében folyadék volt, egy ilyen kis kukacok mozgolódtak jobbra-balra, és kiderült, hogy már évtizede, több mint egy évtizede teljesen zártan ott egy élő közösség. Semmi külső anyagot nem vittek be, csak algák voltak benne, gombák, meg ezek a nem tudom én milyen kis élőlények. Óriási túlélő potenciálja van az algáknak, óriási segítséget tud nekünk adni. Állítólag a gyulladás csökkentő hatása 7000-szerese a szabványnak, amit mi egyébként tudunk adni. Tehát gondoljatok bele, hogy ha a szervezetünkben levő gyulladást lehúzzuk azzal, hogy helyre billen az omega 6, omega 3 arány. Pluszban még rásegítünk, nem beszélve a több mint 100 féle hatóanyaggal, ami benne van, nem beszélve arról, hogy a fehérjében mit tud segíteni, nem beszélve arról, hogy nem visz be kalóriát, óriási segítség. És csak azt tudom mondani, hogy minél többet használjátok, minél többen vegyétek be a napi rutinba, mert nagy segítséget jelenthet.